szobák ezek. Egyszer emlékszem rá, de lehet, hogy nem ez a ház volt, hanem más, de azon a környéken volt az is, amit akkor néztek meg Ciróval, de ő nem emlékszik rá, de én emlékszem rá, hogy fel 5. emeleten volt egy lakás eladó, akkor, amikor ugye ezt ide jöttünk, és akkor Cirónak is néztem, hogy ő is jöjjön, és neki vegyünk a pénznek a másik részén, neki is vegyünk egy lakást itt, és jártunk több helyre. Ott is voltam, ez a Rózsadomb alján volt egy ház. És oda kellett, de nem volt lift, hanem lépcsőn kellett fölmászni a 4. vagy 5. emeletre, már nem tudom, hogy pontosan 4 vagy 5 emelet, oda fel kellett mászni, és egy üres lakás volt, és hát jó, mert ahogy az ember kinézett az ablakon, akkor valami viszont, mint hogyha a városnak egy részét lehetett látni, ott a Margit körútnál volt. És őt talán lehet, hogy pont ez a ház volt, nem tudom. És ott láttam azt, nyitva volt az ablak, és hogy el van korhadva az ablaknak, meg az ajtó, az ablaknak, meg a kerete, meg a mi ez itten? Párkánya. Párkánya. El volt korhadva, na mondom, akkor menjünk, nem, ezt nem vesszük meg emiatt, hogy ez egy totálisan lerobbant lakás. Na hát az mikor volt? Hát nagyon régen volt. Ugye azóta nyilván ezeket a házakat rendbe hozták valamennyire, de hát ugye rendbe hozták mindenki magának belül, ahogy tudta. Ugye ezt a belmagas, meg hát olyan belmagassága azon rettentő nagy. Hát a Székely Bertalan úti is elég magas volt, ugye, belül, de még nem ennyire, mint ezek. Azok még annál is magasabbak. Ezek a régi emeletes házak ott. Na, szóval a Marilla ezt olyan szépen be tudja mutatni a Skype-on, nagyon ügyes a Marilla egyébként, csak túl sokat tesz magára. Túl sokat. Most még bírja. Na, szóval ilyen dolgok vannak égen és földön.